Galéria Atelier 13 vznikla v roku 2015 ako priestor na stretávanie sa a prezentáciu maliarov. Ide o prezentáciu hlavne súčasných, už etablovaných profesionálnych maliarov a maliariek zo Slovenskej republiky, ale občas sa tu dá vidieť aj umelec z iných štátov. Mali sme tu napríklad z Ameriky zo pár umelcov. Ja som v podstate grafik maliar a tento priestor vznikol najskôr ako môj ateliér. Sme síce komerčnou galériou, ale náš program a výstavy sú není úplne tak nastavené. Že nejdeme vyslovene ako keby po predaji ako klasické komerčné galérie. Sústreďujeme sa skôr na kvalitnú prezentáciu a možno, že až také site-specific inštalácie. Pekným príkladom je určite aj výstava Rity Kosoruš, kde naozaj pracuje s celým priestorom, že nie je to ako študentská práca prísť zavesiť obraz na stenu, ale naozaj komunikuje s celým tým priestorom a tá inštalácia je aj tak urobená. Po minulé roky sme začali robiť aj živé vystúpenia. Naša galéria je tým práve zaujímavá a niečím iná ako ostatné, že robíme koncept výstav v spolupráci aj s hudobníkmi. Že vždy každá výstava má pripravený aj hudobný set od naozaj profesionálnych hudobníkov, ktorý doplňa ten vnem, tú návštevu v galérie. Čiže nejde len o vizuálny nejaký vnem, ale aj sluchový. A niekedy aj čuchový. V podstate celý priebeh tej výstavy u nás nie je len o tom, že otvoriť výstavu vernisážou, ale ide nám o celý v podstate priebeh tej výstavy ako život tej výstavy. Čiže nesústredíme sa len na vernisáž, sústredíme sa na otváracie hodiny, sústredíme sa na nejaké komentované prehliadky a doplňujúce eventy k tej výstave. Robievame napríklad detské dielne, finisáže. Finisáže bývajú asi najzaujímavejšou časťou výstavy, pretože častokrát príde aj umelec ako hudobný interpret naživo vystúpiť a tým ľudia zažijú naozaj niečo výnimočné v priestoroch galérie. Naša galéria spolupracuje taktiež s profesionálnymi kurátormi. Rita Kosoruš na výstave mala prizvanú kurátorku Julianu Mrvovú, ktorá je taktiež umelkyňou, maliarkou. Veľmi dobre je rozumela aj tým dielam, aj celej tej práci a bolo naozaj radosť s ňou spolupracovať, pretože jej texty a otvorenia výstavy alebo samotné detské dielne boli naozaj zážitkom ich sledovať alebo sa zúčastniť. Hľadanie mnemosine súvislí s dvoma vecami. S hľadaním strateného času Marcela Prousta, je to taká alúzia na tému tejto knihy, a s bohyňou Mnemosine, ktorá je teda gréckou alebo možno aj rímskou bohyňou pamäti.
zároveň býva zobrazovaná ako rieka, čiže je to vlastne rieka, z ktorej keď sa napijeme, tak si budeme pamätať. Rita pracuje na poli abstraktnej malby a hlavnou témou posledných rokov je reakcia na diela modernizmu, keďže túto sériu nazýva Schmerzbild. Je to taká slovná hračka z Märzbild Kurta Schwittersa, dadaistu. A pracuje veľa s pamäťou, s nejakou kolektívnou pamäťou. Pracuje vlastne so svojím vlastným detstvom alebo minulosťou. A samozrejme skrz tú modernú aj pamäťou ako takou vo výtvarnom umení. Na tejto výstave Rita reaguje na svoj pobyt v portugalskom Porte a témou tej výstavy je najmä teda oceán a vlastne taký človek pozerajúci sa na to more, ktoré v určitom zmysle nás presahuje, tým pádom obsahuje v sebe aj tú melanchóliu, aj tú minulosť a možno aj budúcnosť. A takými motívmi, ktoré s tým morom súvisia, sú vlastne slzy, ktoré sú takisto slané. To more je vlastne takou transformáciou vody a slzy takisto. A na tejto výstave máme ešte taký prvok, ktorým je morská soľ. A tá vlastne je inou formou tej soli a tým pádom súvisí aj s tým morom aj s tou vodou. Maga az ötlet, tehát ez a nosztalgia, visszaemlékezés, emlékezés vagy identitás kérdések, ezek, vagy az idő főként, ezek megjelennek így általában a művészeti munkásságomban, de viszont konkrétan ennél a kiállításnál egy ilyen kisebb kitérővel az óceán lett a fő téma. Mégpedig azért, mert nyáron egy hónapot Portóban töltöttem, és ott így nagyon rá tudtam fókuszálni erre az óceánra, mint szimbólumra, és így a könnyeket vontam még bele, hogy a könnyek egyfajta szomorúság és boldogság szimbólum, aminek ugye az összekötő anyaga a só, és akkor innen jött ugye az óceánnal való fűződés, hogy ez egy hatalmas víz, és lehetnek könnyek is. De viszont nem akarok ilyen nagyon szentimentális lenni, úgyhogy maradjunk annyiban, hogy az óceán maga, mint valami, ami nagyon gyönyörű, de közben nagyon félelmetes. Tehát egy ilyen kettős érzést válthat ki a nézőből. Olyan természeti elemek mindenképpen gyakoriak a festményeimben, amelyekből egy ilyen eszenciát így kivonok, és akkor azzal így aztán absztrahálva dolgozok tovább. Nagyon érdekel az is, hogy létre lehet-e hozni olyan színvilágot, amit mondjuk egy bizonyos generáció ugyanúgy tud olvasni. Tehát ez úgy asszociál, tehát ugyanazt az érzést váltja ki belőle. Talán igen, az érzést, ami lehet pozitív vagy negatív, ami szintén a nosztalgiához fűződik. Tehát a nosztalgia is valakinek pozitív, valakinek negatív érzés, amit ugye talán észrevehet ebben a színben, vagy vissza tud hozzá kapcsolódni. Vagy vissza tud hozzá kapcsolni egy bizonyos élményt. Ez az egyik fő eleme, vagy fő talán módszere is, hogy alkotok. Aztán van olyan, hogy ugye, ami itt is jelen van ennél a kiállításnál, hogy ugye a szimbólumot teljesen konkrétan használom fel. Tehát ez, hogy
kősó jelenik itt meg, ez igazából itt teljesen elárulja a dolgokat, és nagyon konkrét, tehát kő az alakja, de viszont só, tehát így rögtön lehet asszociálni magára az óceánra is, meg a könnyekre is. Igazából ezt azért fűztem hozzá magához az installációhoz, mert úgy gondolom, hogy a néző jobban így kap egy ilyen lökést, hogy így jobban megérti, hogy miről is szól a kiállítás. Tehát, hogy szeretek olyan ilyen kevésbé rejtett szimbólumokat használni, ahhoz, hogy ugye így jobban tudja olvasni, hogy miről vannak a képek, vagy maga az installáció. Az installációnak a fő része igazából egy ilyen térelválasztó drapéria, amely konkrétan egy kollázsból merült, tehát abból épült fel, amit Portóban készítettem. Ugyanakkor az volt a lényege, amit létre akartam hozni, hogy tehát lyukas legyen perforált legyen maga ez az anyag, amit felakasztok, és azon keresztül a néző csak egy bizonyos részét látja majd a képeimnek. Tehát, hogy olyan helyzetbe próbálom a nézőt hozni, vagy így arra ösztönözni, hogy igazából én mondom meg neki, hogy melyik oldalról nézze a képeket. Persze ő maga is eldöntheti. Lehetne úgy is nevezni, hogy ez egy térbeli kollázs. Szeretek magával a helyszínnel úgy dolgozni, hogy tehát mindenképpen reagálni arra, hogy hol van éppen kiállítva az alkotás, és azzal is szeretek dolgozni, hogy valamit kitakarok. Tehát ez megjelenik a festményeknél is. Ez is gyakori, hogy néhány képet mondjuk letakarok, de most itt van mögöttem. Tehát itt próbálok nem félni attól, hogy valamit nem mutatok meg a nézőnek. Egyébként ez egy ilyen talán stratégiának is lehet hívni, hogy pszichológiailag szerintem aztán a nézőt azt kezdi el érdekelni, ami le van takarva. Tehát mondjuk itt a hátam mögötti képek esetében is mindenki azt akarta látni, hogy mi van azon a sarkon éppen lefestve, ami le van fedve. De ezek pont olyan játékok, amik engem így izgatnak ebben az egész térbeli installációs módszerben. Maga ez a kollázs megnevezés, ez most nagyon foglalkoztat, mert pont nyáron találkoztam a Portóban, a rezidencián, ahol egy hónapot töltöttem, találkoztam két zenésszel. Sokat beszélgettünk arról, hogy amikor így mutattam nekik a munkáimat, akkor azt mondták, hogy nagyon nagy lehetőséget látnak benne, és úgy érzik, hogy nagyon egyedi, de viszont nagyon rosszul fejezem ki magam azzal, hogy kollázsnak hívom. Hogy ez egy kicsit degradáló. Tehát, hogy a kollázs az ilyen nem elég. Mert azt mondták, hogy ez sokkal több, mint csak kollázs. Én sosem kollázsolok olyan anyagokat, amelyeket mondjuk, vagy inkább olyan motivumokat, vagy olyan tehát elemeket, amelyeket találtam. Tehát lehet olyan, hogy felhasználok egy papírt, amit találtam, mondjuk a helyszínen, ahol éppen vagyok, de inkább úgy lehetne jellemezni, hogy kollázsolom a saját festményeimet, amik ugye papíron is lehetnek. És akkor így jön létre vagy a papírkollázs, vagy pedig a festménynél az már egy másik kategória, mert ott már tudatosan építem föl az egyes részeit és rétegeit a festménynek.
2018 telén, decemberben kimentem Berlinbe 3 hónapra, és ott kezdtem ezt a sorozatot. Talán a váltás még egy kicsit korábban jött, amikor így váltottam az absztrakció felé, de viszont maga a technikai része és a Schmerzbild sorozatnak vagy programnak a koncepciója az ugye akkor született 2008-2019 telén. Van egy erős utalás az avantgárdra, a 20. század első felének a művészetére, talán leginkább a szürrealizmus és a dadaizmus érdekel. Mit akar ez a Schmerzbild szó? A Schmerzbild szó a Merz szóval Kurt Schwittersnek a sajátos dadaizmusára egy utalás, amiből nagyon sokat merítettem. De ugye maga a szó Schmerz, mint fájdalom, talán próbálja megközelíteni az avantgárdnak ezt a fájdalmas részét, ahogy lehet mondani, hogy nagyon sok mű nem élte túl a háborút, és tehát ez egy ilyen háború közti időszak, amikor a művészet ugye nagyon erre a politikai szituációra valamilyen módon, tehát befolyásolta a művészetet a politikai szituáció. És te a mostani kiállításaidat a Schmerzbild sorozatra építed kizárólag? Főként igen, de viszont mindig van egy ilyen altéma, amivel foglalkozom. Ugye ezen a kiállításon, ahogy említettem, az óceán. A 2021-es évben talán ez a téma inkább a nosztalgia volt, azelőtt talán inkább az avantgárd, és egyfajta dialógus az avantgárd korszakkal, az avantgárd korszak és a kortárs gondolkodás közt. Tehát ez így mindig valamilyen módon változik, vagy kitér egy konkrétabb problematikára, vagy témára. Inspirálnak téged a lázadók, te önmagadat lázadónak tartod? Talán minél öregebb vagyok, annál kevésbé. Vagyis attól függ, hogy milyen téren. De talán mindig szerettem így a saját utamat így választani és végigvinni. Tehát olyan szinten talán lázadó vagyok, olyan szempontból, hogy nem nagyon szeretek így becsatlakozni bizonyos csoportba, ami most így vagy elvárás, vagy nem elvárás, vagy csak trendi, hanem szeretem azt csinálni, amit igazából akarok. Tehát ez a szabadság, ez fontos kérdés nálam, és talán ilyen az életben is, és a művészetben is. Te festőnek tartod magad elsősorban, vagy vizuális művésznek? Nem tudom, hogy elég jó festő vagyok. Szerintem inkább vizuális művész. De nem tudom, hogy elég jól vagyok az installációban. Úgyhogy szerintem én ilyen kétéltű vagyok. Ez is, meg az is, meg ez sem, meg az sem. De talán inkább vizuális művész, mert maga a festészet sosem elégített ki teljesen. Tehát ott mindig kerestem új utakat. Festmény vagy installáció? Is.
Videó vagy textil design? Videó. Pozsony vagy Berlin? Berlin. Expressionizmus vagy szürrealizmus? Szürrealizmus. David Lynch vagy Tarantino? David Lynch. Proust vagy Tolstoy? Proust. Lazac vagy Pulyka? Pulyka. Messenger vagy e-mail? E-mail. Jazz vagy rock? Rock. Hegyvidék vagy tengerpart? Tengerpart. Sókő vagy kősó? Kősó.